Good morning! Morning. Jó napot kívánok! Jó napot! Jó reggel! Morning is reggel. Reggel. Good day. Have a good day. Ciao. Hello, how are you? I'm You sleep good. well? Yeah, absolutely. Like a deadlock. Oh, Every day. good. Okay, yeah, we can go. We can go. Hello, megálltunk Gyergyó után egy kicsivel, Pavlin kóstolja meg a kürtős kalácsot és a lángost, utána megyünk a Békási szorosba, utána majd a víztározóhoz, és így tovább. Na, megérkeztünk a Gyilkostóhoz. Ez is, mint minden más turista látványosság, mostanában fullba van. Na, de attól megnézzük, megmutassuk Pavlinnak is. Megnéztük a Gyilkostavat, most megyünk lefele a szorosba. Az idő nagyon kellemes, nincsen semmi meleg, hideg se, olyan pont motorozni való. Megyünk át a szoroson, utána pedig megyünk a víztározóhoz. Még én sem voltam, azt hiszem, vagy talán egyszer érintettük, akkor mentünk Ukrajnába. Már nem tudom pontosan, de majd mikor odaérünk kiderül. Na, tartsatok le!
megérkeztünk a Békási víztározóhoz. Nem kicsi a szerkezet, de mindjárt átmegyek, csak valahogy ne csapassam el magam, tessem el magam. Jönnek a GS-esek, szerusztok! Hogy tud így szólni az a motor, te? Nem tudom, szerintem kifogója ilyen. Apró De kavics. is nézzük, van az a lappancs benne, szerintem nagy fordulaton nyit. Lehet. Nem szabad fotózni, de szerencsére én videózok, úgyhogy lehet. Igen. Hát nem kicsi, ott megy az út körbe, ott lehet megkerülni. Ha tavaly, mikor voltunk Ukrajnában, akkor a másik oldalán álltunk meg. De ez se gyenge. Na, megyünk vissza a gépekhez. Valamit itt nagyon védenek, mert se fotózni nem lehet, se semmi. Nem tudom, nehogy ellopjuk a technológiát, biztos. Az út itt, aztán ilyen lesz egészen kirázza belőlünk a... Na, Everybody. megjöttünk, az út le van zárva, de mi bejöttünk, de úgy nézem, másokat sem nagyon zavar, hogy ide nem szabad behajtani. Most egyet drónozunk, megmutatom nektek a gátat.